Biblia értő közönség előtt tudok beszélni. Elnézést, hogy egy kicsit néha csapongani fogok, vagy példákat fogok hozni, kicsit ugrálok az időben. Akkor rá is térnék a legfontosabb mondani valóra, hogy mi is ez a cedaka. Szerintem sok mindenki hallott róla, és ez tulajdonképpen a héber nyelvben, mindig megnézzük, hogy minden héber szónak, hogy mi a gyökere, ugye, és a cadik, dalet, kuf, az a cedek, a cedekának a héber etimológiája és gyökere, ez azt jelenti, hogy igazságosság. Tehát nagyon fontos, hogy ezt tudjuk, a cedaka, ami a héber Bibliában szerepel. Tehát a cedaka, a jótékonyságnak való fordítása nem igazán mutatja meg a dolognak a lényegét. Ugyanis a zsidó teológiában, a zsidó írásmagyarázatban a cedaka, vagyis ami áthatja az egész Bibliát, ez a szó, ez azt jelenti, hogy úgy is fordíthatjuk, hogy társadalmi igazságosság. Művelt zsidó körökben is, meg máshol is ezt helytelenül jótékonyságnak, vagy jótékonykodásnak, ami még inkább nem takarja a dolog lényegét, tehát ilyeneknek fordítják. A zsidó teológia szerint annak, hogy mi az, hogy szociális érzékenység, nagyon fontos köze van az igazsághoz, vagy társadalmi igazsághoz. Tehát azért csinálunk jó cselekedeteket, azért próbálunk úgy élni, hogy segítjük a rászorultakat, ahogy ezt mondták is előttem, mert tulajdonképpen az társadalmi igazságosságot, az igazság nevében tesszük ezt a dolgot, hogy helyreállítjuk azt az igazságtalan szituációt, hogy valakinek jobban megy, valakinek rosszabbul megy, a tornasorban, ezt nagyon szellemesen mondtad, megpróbálunk egy zsámolyt alátenni azoknak az emberek alá, és hogy mindenki egy sorban legyen, egy magasságban. És ezt azért kell tennünk, mert ez az igazságos dolog. Na most, ugye ez a cedaka, ez áthatja az egész zsidó Bibliát, és hát nyilván én kevésbé vagyok az Új Testamentumnak, vagy egyáltalán nem vagyok szakértője, én főleg ugye a zsidó teológiának és a zsidó Bibliát ismerem, de mégis egy ilyen bátorsággal mondjuk azt tudom mondani, hogy a Máté evangéliumában, és ezt biztos tudják önök is, vagy jobban nálam, ugye van egy olyan rész, hogy Jézust megkérdezik, hogy Mester, mondja, mi a fő parancsolat. És akkor Jézus ugye két dolgot mond, és legfőbb parancsolatok közé, és ezt mindenki tudja, azt mondja, hogy szeresd fele barátodat, mint te magadat, mint önmagadat. Ezt mindenki tudja. Nagyon fontos, hogy ő idéz az Ótestamentumból. És ez nagyon fontos, hogy Jézusnak ez a legalapvetőbb nézete, ez szerepel az Ótestamentumban, és ugye ez héberül a haftára éha kamoha, szeresd fele barátodat, önmagadat. Ez nem véletlenül Jézus idézi ezt a tanítást, hát milyen más dolgot idézett volna, ezt ismerte, és ezt fogadta el az egyik legfőbb tanításnak. Mondani valóban egy nagyon fontos tézis szeretnék megemlíteni, hogy nagyon gyakran van egy olyan koncepció, hogy a kereszténységet
azzal azonosítják, hogy a szeretetvallás természetesen, és ez igaz is, hogy a szeretet ugye a legfontosabb, ezt mindenki tudja, még akik nem bibliaolvasó, nem vallásos emberek is. Ugyanakkor nagyon fontos dolgot, amit talán kevésbé ismerünk, hogy ez ugyanannyira a zsidó teológia, a zsidó hitnek is az alapja. Tehát az, hogy szeresd fele barátod, mint te maga, a szeretet az egyik legfontosabb, ez a zsidó tanítás is természetesen. A szeretet ugyanúgy az etika, ugyanúgy áthatja a zsidó gondolkodásmódot, mint tulajdonképpen a legtöbb vallást és hitet. Tehát ugyanúgy nagyon gyakran azt gondolják, hogy a zsidó vallás egy ilyen szigorú apavallás, ahol főleg ilyen formalizáltan tartják ugye az ünnepeket, a szombatot, a kóserságot, és ez igaz természetesen, és ez nagyon fontos, egy-két ilyen formális dolog a zsidóságban, tehát mindenképpen a kóserság, a szombat, az ünnepek megtartása rendkívül fontos, de ugyanúgy az etikus élet, a szereteten alapuló gondolkodásmód, ez ugyanilyen fontos. Általában a zsidó teológiában sokan zárójelben megkérdőjelezik, hogy van ilyen, hogy zsidó teológia, de mondjuk szerintem van. Tehát azok a magyarázatok, amik posztbiblikus magyarázatok, amit adnak, mindig ezek a magyarázatok, ami a Talmud és később ezek a posztbiblikus művek, mindig a szeretet, az etika felől is magyarázzák a Szentírást, Szótestamentumot. Tehát ez egy nagyon kihangsúlyoznám, általában az első ilyen nagyon fontos, amikor ugye megteremti Isten az eget és a földet, majd a világosságot, és akkor azt mondja Isten, hogy ez jó. Ugye? És tehát már itt azt szokták mondani, hogy már itt az első sorokban a Szentírásban ugye azt mondja, hogy ez jó. És hogyha megyünk tovább, egyre jobban látjuk, hogy mi a legfontosabb dolog a zsidóságban, hogy mi az, hogy etika, mi az, hogy szeretet, miért kell így élnünk. És azt mondja, hogy a jónak és a rossznak a megkülönböztetése. Így definiálja tulajdonképpen az etikát, a zsidó teológia, és amint látjuk, hogy nem tudom, hogy mennyien foglalkoztak itt filozófiával, az etika filozófiával, a társadalom etikával, de ez valóban a filozófusok is, a filozófusoknak is az egyik legjobb, legfrappánsabb meghatározása is, hogy mi az, hogy etika, ez tulajdonképpen a jónak és a rossznak a megkülönböztetése. Tudni, hogy mi a jó és a rossz. Honnan tudjuk, hogy mi a jó és a rossz? Hát ez egy nagyon nehéz dolog. Csak egy példát említek, ugye amikor ez szokás ezt a példát mondani, hogy amikor egy szegény családban van egy anya és éheznek a gyerekei, és megpróbál valahogy ételt szerezni, én azt mondom, hogy tulajdonképpen az a normális, hogyha ő törvény nem annyira veszi figyelembe, hanem a gyerekeinek ennivalót próbál bárhogy szerezni. Tulajdonképpen ez egy teljesen érthető. Ugyanakkor sokszor, hogyha ez törvényben közik, mondjuk lopni kell neki kenyeret, akkor ez egy nagy ellenmondás, de tehát sokszor ez, hogy a jó és a rossznak a megkülönböztetése, ezt csak azért hoztam fel példának, hogy hogy mik a törvények, hogy azoknak a betartása jó vagy rossz, ugye tudjuk, hogy voltak zsidó törvények 70 évvel ezelőtt, és aki ma úgy gondoljuk, hogy aki akkor nem tartotta be ezeket a törvényeket, az viselkedett etikus módon, tehát hogy ezek bonyolult dolgok, a jónak, a
rossznak a megkülönböztetése. Ugye tudjuk, hogy ez a tudás maga. Ugyanis a tudás fájának a gyümölcsét után az emberiség megkapta a tudást, vagyis a jónak és a rossznak a megkülönböztetésére való tudást. Tehát az, hogy tulajdonképpen ezt írja le ugye a Szentírás, hogy megkaptuk a tudást, ami a jónak és a rossznak az elkülönítése. Ugye tudjuk, hogy sokszor gyakran nem helyeznek hangsúlyt, ugye van nem csak a tudás fája van, hanem ugye van egy másik fa is az Éden kertben, a paradicsom, az életfája. Igen, ezt köszönöm. És nem, ez nyugodtan köszönöm, hogyha mondanak. Ugye azt viszont az életfáj, azt nem kapta meg az emberiség. Az már túlzás lett volna, hogyha örök életűek az emberek, hogy ez kerubokkal és egy ilyen láng, valamilyen pallus, ugye már azt nem engedték oda az Ádám és Évát. Azért ennyire nem, de ugye ezek isteni tulajdonságokat kap. Az, hogy a jó és a rossz tudásának a lehetőség, ez egy Istentől kaptuk, és ez egy nagyon fontos tudás, amit ugyanilyen tulajdonság, amit megkaphattunk volna az örök élet, de azt azért már nem kaptuk meg. Ugye ez nagyon, sokszor ezt almának szokták fordítani meg, ez egy ilyen populáris meghatározás, hogy az almába harapott, ezt sokszor így ábrázolják. Ugye a Szentírásban nem almáról van szó, hanem gyümölcsről, nem tudjuk pontosan, hogy milyen gyümölcsről. Tehát tulajdonképpen azért hoztam fel ezt, mert ilyen nagyon korán a Biblia első soraitól végig lehet venni minden történetnek az etikai, morális mondani valóját. Hogy ugye már az első történetektől kezdve a Noé és a Bábel tornya, ugye a Bábel tornyában az emberek valami nagyon magas építményt akarnak építeni, ahelyett, hogy, és hát ennek rossz vége lesz, mert igazából magunkat kell építeni, a mi egymás közötti viszonyainkat, és sokkal fontosabb, hogy ne ilyen tárgyakat építsünk, hanem a lelkünket. Én ebből vezettem le azt, hogy a zsidóság, mint egy ilyen ősi nép megmaradt ennyi időn keresztül, és ennyi évezred óta fent tudott maradni, ugyanis a zsidóságban mindig egy etikai, egy erkölcsi, egy morális dolog a lényege a zsidóságnak. Tehát ugye a piramisokat építettek az egyiptomiak, hol vannak már valamilyen a zsidóság nem arról híres, hogy nem tudom milyen építményeket épített, vagy bármilyen tárgyi dolgot létrehozott volna valamilyen híresen. Talán van egy-kettő. A zsidóságnak az a lényege, hogy a szellem, az erkölcsöt próbálja továbbvinni, a szeretetet egymás között, és a szeretet az, amit sok teológus szerint tulajdonképpen a zsidóság kezdett el az úgynevezett zsidó-keresztény civilizációban hát terjeszteni. Ők kezdték el a Szentírás alapján ezt a dolgot. Ugye ezt össze lehetne hasonlítani más ókori civilizációkkal. Természetesen nem akarom azt állítani, hogy csak a zsidóság. Minden civilizáció, minden társadalom csak akkor tud működni, hogyha van valamilyen közösség, akik megpróbálják segíteni egymást, akik valamilyen szinten együttműködnek és együtt próbálnak valami jobbá tenni. Ez minden, nem lehet emberi közösség enélkül, ez teljesen természetes. Akkor az nem lehet egy civilizációt építeni enélkül. Nagyon fontos, hogy ez minden, ugye a Hammurapi időszámításunk előtt 18. században meg el lehet olvasni, sokan
kutatják ezt a témát az Óbabiloniak, hogy ott is van szó arról, hogy ha egy rabszolgát valaki bújtat, egy elszökött rabszolgát, akkor ez a büntetése van. Ugye ez tény, ez ott van az agyaktáblákban bevésve időszámításunk előtt 18. században. Tehát az a lényege, hogy már akkor is voltak olyanok, akik bújtattak szökött rabszolgákat. Tehát mindig minden társadalomban voltak olyan emberek, akik még a törvényeket is, az adott társadalomban a törvényeket esetleg megszegték, mert hogy segíteni akartak embereken. Ez természetesen igaz minden közösségre, minden társadalomra, ugyanakkor a zsidók kezdték el ezt kifejleszteni, és egyre jobban az egész Szentírásban, az Ótestamentumban etikai példákat hozni, hogy igazságosan éljünk, és természetesen, hogyha van ilyen, hogy zsidó-keresztény civilizáció, természetesen a kereszténység is továbbvitte ezt a hatalmas tudást, és ez az egyik alapvetése a mi zsidó-keresztény civilizációnak. Sajnos nem tudok itt maradni, el kell rohannom, de nagyon kíváncsi lettem volna olyan dolgokra, amit én nem tudok, az itt a felszólaló, utána következő szakemberek, tudósoktól, hogy nyilván persze ez máshol is megvan, természetesen más civilizációkban is tovább, biztos, hogy erről fognak hallani továbbra is. De én csak, tehát ez nem azt jelenti, hogy én azt mondom, hogy csak a zsidók kezdték el és a keresztények együtt, hanem ez egy nagyon-nagyon nagy pillére a zsidóságnak az, hogy a későbbi teológusoknak az egyik nagyon nagy tanítás az, hogy 3 oszlopon áll a világ, mondja az atyák tanításaiban. Tehát, hogy 3 pillér, az egyik, az első, az a Tóra, vagyis Mózes 5 könyve, a második nagy pillér a világban az a munka, ami a munka a zsidóságban mindig azt is jelenti, hogy mindenféle munkát, és a lelki munkát és a imádságot is jelenti. Tehát a Tóra, a munka és a jótékonyság, az igazságosság alapján működtetett segítségnyújtás. Ezt úgy nevezik, hogy Gmilut Hasadim, ez egy héber kifejezés. Rengeteg, az egész, hogyha megnézzük a héber Bibliát, az eredetileg a héber szavakat, rengeteg szó van, különleges, ez egyik mindenféle oldalakról megtámogatva, hogy mi az, hogy szeretet, mi az, hogy jótékonyság, mi ez a tzedaka, ami az egyik legfontosabb micva. Ugye ezt tudjuk, hogy a micvák, az 613 micvát számolnak össze a posztbiblikus zsidó teológusok, hogy 613 parancsolatot kell teljesíteni egy zsidó embernek, ami le van írva, hogy ez ebből a 613-ból mondjuk a leginkább, aki mindent be akartnak tartani, a legvallásosabb ortodox zsidók, azok talán 30-40-en betartanak a 613-ból. Nem tudom, hogy mennyi idő van még, majd remélhetőleg szólnak, hogy fejezzem be a... Tehát ez ebből a 613 micvából, parancsolatból, amit Isten azt mondja, hogy ezt meg kell cselekednetek, mert akkor lehet egy jó civilizációt, a szeretet civilizációját létrehozni. Ebből az egyik a tzedaka micvája, ami a mai napig az egyik legfontosabb közben, hogyha vége az időnek, akkor szóljon, hogy ugye az, hogy mennyire fontos ez a tzedaka micvája a zsidóságban, erre csak gyorsan egy példát szeretnék hozni.
Nem tudom, hogy elgondolkoztak-e már, vagy tudják, hogy a nagyon vallásos zsidók miért növesznek ilyen halántéktincset, ilyen pajeszt. Ugye biztos mindenki látott ilyen ortodox zsidókat, akinek lóg a halántéktincse, a pajessza. Valaki tudja véletlenül, hogy ennek mi az oka? Ez gondolom sokan elgondolkoztak, hogy miért kell nekik egy ilyen pajeszt hagyni, és ez miért a nagyon vallásos, nagyon mélyen vallásos emberek. Ugye ez a Szentírásban, amit önök is ismernek, ugye ott van, hogy milyen fontos, hogy amikor aratás van, akkor a búzakalászok, a lehullott búzakalászokat ott kell hagyni a földön, hogy jöjjenek a szegények és összeszedjék. Ugye rengeteg ilyen dolog van a Héber Bibliában, és ugye a szőlőkön, a szőlőtőkén is ott kell hagyni a szőt, hogy a szegények, az özvegyek, az árvák össze tudják szedni. Tehát ez nagyon fontos, és ott szerepel, hogy a mezők szélein nem kell aratni, hanem azt hagyni kell, hogy a szegények jöjjenek, és azt maguknak le tudják aratni. Ez egy köztudott dolog. És ugye ez a mezők széle, az héberül, a szél az a PA héberül, azt mondta, hogy PA. Van is a Talmudnak egy ilyen traktátusa, hogy PA traktátus, ami erről szól, erről a szeretetről, társadalmi igazságosságról, szegényeknek a segítéséről, és tulajdonképpen a PA-nak a többes számban a PEOT, vagyis vagy más néven Paios. És ebből az, hogy tulajdonképpen a széle, az ortodox zsidók nem vágják le a hajuknak a szélét, hogy emlékeztessenek erre a törvényre, hogy a szélét meg kell hagyni a szegényeknek, ezért ők meghagyják a halántékuknál a hajuknak ott a szélén, és azt növesztik. Ez egy szimbolikus egy szimbólum, amit mindenki lát rajtuk, és ők maguk, mert állandóan azt akarják szimbolizálni az öltözködésükkel, a kinézetükkel, hogy a szegényeket kell segíteni, társadalmi igazságosság szerint kell élnünk, és ez nagyon fontos. Tehát ezzel csak azt akartam hangsúlyozni, hogy ez mennyire mélyen benne van a zsidóságban, minden olyan szeretett elv, amiről általában szoktunk beszélni, még egy ilyen szimbolikus dologban is, ami egy nagyon fontos jellemző. Lassan be kéne fejeznem. Hát szerettem volna beszélni még egy-két dologról, ami talán kevésbé ismert, ugye ez talán a mászer, ami meg egy-két dolog. Most sajnos ezt még elmondhatom gyorsan. Ez egy nagyon érdekes dolog a Szentírásban. Ugye beszéltünk arról, hogy van Gmilut Hasadim és van a Cedaka, ami a Cedaka ez mint egy ilyen ernyő, egy ilyen nagy társadalometikáról szól. A mászer, nem tudom, hogy ki tudja véletlenül, ez tulajdonképpen eszer, az azt jelenti, hogy 10 héberül eszer. Mászer, az tulajdonképpen a tized, amiről szólnak a Szentírásban, és ez egy nagyon komoly dolog. Ez tulajdonképpen az adózás. Ugye ebből jött a papi tized, meg a mászer, ugye az a tized, amit kell adni a papoknak, és tulajdonképpen ez egy óriási jelentőség, ami kevésbé ismert dolog, mert már a zsidó Szentírásban több ezer évvel ezelőtt nagyon fontosnak tartották az adózást, és azt, hogy vannak a kohaniták, a leviták, a kornak, ez nem csak a papjai voltak, hanem az értelmiségiei, azok a tanítói, papjai, akik
korabeli értelmiségiek voltak, és őket is el kellett tartani. Tehát az adózás, az, hogy ugye ma már ez teljesen természetes, hogy egy tanár, egy pap, az ugye a közösség adójából tud megélni, és ezt már a zsidók is alkalmazták, és meg volt határozva, valami bonyolult rendszer, hogy 24 féle adózási rendszer volt, hogy ez a tizedet, hogy kinek a szegényeknek is kellett adni, minden embernek kellett adni tizedet. Tehát, hogy hiába valaki szegény volt, 10%-át meg a szegénynek is valamilyen társadalmi igazságosságra kellett adni. Tehát ez az adózás, ez egy rendkívül fontos dolog, és ez összefügg a társadalmi igazságossággal. Sajnos csak ennyit volt idő most elmondani, de talán kis gondolatébresztő volt, hogy tovább gondoljanak dolgokat. Nagyon szépen köszönöm, hogy